Jávót én repítettem el amúgy. Hoppá, engem is repít valami. Szeva. Elrepültél te is? Be a kerítésbe. Vissza tudok jönni, bazd meg. Ja, hogy itt ez van? Aha. Hol lak? El fogsz repülni? Raspin Tires gigantet tolott kijön. Tudom. Itt Bajkival bejött. Akkor ő tolt engem. A tweet után megálltam. Hát én nem merek elmenni cukorka mellett. Pedig itt biztonság vagy. Hát én nem úgy látom, néha kipörög ám a útra mindenhova. Most menjél, mert leakasztottam. Guruljatok előre, please. Mehettek is, mert kijöttem. Az igen a... Alta voltál, Ácsi? Aha. Akkor nem ugrálsz. De ott néztem addig lag. Jaj. Szerintem 10-zel fogunk menni mögötted. Te is ugyanezt lőd, mint én, baszki, tenger alatt járó vagy.